Spanyolország nyaralni egy tökéletes desztináció. Pihenés, jó kaják, sportlehetőségek és a tenger. De milyen az, amikor munkáról van szó? Gyertek, kísérjük el Krisztiánt egy napjára. Szép napot kívánok mindenkinek! A mai nap nagyon izgalmas lesz számomra. Egyrészt ugye itt vagyunk a gyönyörű szép tengerparton, Alicante tartomány déli részében. Ez már önmagába véve izgalmas. Olyan feladatom lesz, hogy a Desire Properties-nél Krisztiánt el fogom kísérni egész nap, úgyhogy gyertek velünk. Na hello Krisz, na mi a helyzet? Elkísérlek egy napodra. Örülsz neki? Mennyire vagy boldog egy 10-es skálán? 2-es. Jó, oké, ez így lesz, mert hogy nem, azon gondolkodtam pont, hogy meg fogom adni nyilván az időt. Na de hogy épül fel a nap, mesélj? Hát Peti, most 8:30 van. Igen. Mint mindig bemegyünk az irodába, bocsánatot kérek, iroda előtt bemegyünk a kedvenc kávézónkba, ami közvetlen az irodánk mellett van. Ma egy kedves ügyfelem, aki már volt itt, egy visszatérő ügyfél, szeretne nézni egy új ingatlant. Lesz egy tárgyalásunk 2 órakor a csapattal, utána pedig lesz egy meglepetésem részedre. Ó, de cuki vagy, nagyon jó hangzik. Jó, tehát én ihatok egész nap, te vezetsz. Igen, kb. Ez lesz. Ez az! Husi is itt van, szia Husi, köszönj! Feleségem benne akar lenni? Benne akar lenni, oda nézzetek, ez történelmi pillanat. Megérkeztünk a kedvenc kávézónkba. Igen? Neve La Fuente, ami azt jelenti, hogy a szökőkút, ami itt van. Oké. Nem becsületes, nem Románia. Románia miért? Hova mész? Itt ülünk, ez a mi helyük. Ja, oda ülünk? Persze. Ja, jó. Yo habrá un cortado te lo formos, aquarius, 2 aquarius, te is kérsz aquarius. Okay. Da. Hány nyelven beszélsz, Krisz? 4. Melyikek ezek? Hát te az utolsó kommentek után elméletileg nem beszélek angolul. We order some food as well? Azért beszéltem úgy angolul, hogy mutassam be, ennyi angol szinten is bőven lehet rendelni egy étteremben. Angol-magyar, mert azt hallom. Igen, spanyol és román. És román. Oké, a spanyolt mennyi idő volt neked megtanulni? Mert te jól beszélsz, nem? Igen, mondhatjuk, hogy perfektül beszélsz spanyolul? Most a perfekt az relatív, de szerintem helyesebben beszélek spanyolul, mint magyarul, sajnos. Aha. Ugye többet használom. Azért volt egy egyedi eset, mert ugye a román nyelvnek köszönhetően egyszerűbb volt átvenni a spanyol nyelvet. Ugye egy latin nyelv hasonló, viszont nagyon sokat dolgoztam ugye elsőre vendéglátókba, és akkor ott csak azért mentem, hogy tanuljam meg a nyelvet. Ezért mondhatom, hogy egy ilyen 4-5 hónap alatt megtanultam spanyolul, és onnan pedig már csak a ingatlanos szakmai szavakat, kifejezéseket adtam hozzá. Jó reggelt, bátyus, itt vagyunk Romániában, itt várunk majd titeket. Na, így el, Aquarius Petya, világ legjobb itala így. Miért fotóztad le a kaját? Mert mérem a kalóriákat. Jáziózni? Aha. De miért? Hát, mert kalóriadeficitben vagyok már. Fogyózol? Igen. Hány kilót fogytál? 15. Mennyi idő alatt? 6 hét. Nincs több kérdésem. Nekem is kéne egy 8-as szerintem, de... Az egyik legjobb dolog Spanyolországban, hogy a legraddovabb bárban is olyan jókat lehet enni. Egyszerűen más az élelmiszer minősége. Na de menjünk is a dolgunkra, hiszen ma hétfő van, és nem pihenni jöttünk. Hát Peti, utána, amikor itt voltál, akkor nem így nézett ki az irodánk, és megígértem, hogy amire jössz, addigra készen van. Lássuk meg. Most már készen van, új lenyomatos. Csak mondom. Hoppá! Gyere kérlek. Kösz. Aha. Lányok már itt van, a Robi bácsi. Jó reggelt mindenkinek. Jó reggelt, good morning. How are you? How was the weekend? Robert. Szuper. Jó, tehát akkor egy oldal, 2 oldal. Melyik? Benne a nagy tárgyaló. Ez itt. Ja, ez az én helyem. Ez a beugrós. Csináld a dolgod, zavarlak. Nagyjából van egy 40 perces dolgom, egy gyors tárgyalásom, és nagyjából egy óra múlva érkeznek az ügyfelek. Jó? Bravo, jó, addig én garázdálkodom. Jó. Dumáltam gyorsan a srácokkal, amíg Krisz végezte a dolgát, el is repült hamar az idő, érkeztek az ügyfelek, ideje dolgozni. Hol vagyunk, Krisz? San Pedro del Pinatar. San Pedro del Pinatar. Ez a központi része San Pedrónak, és gyere szívem! A projektet már 100%-osan értékesítették, és akkor most már ez a bemutatóház, ami utoljára van értékesítve, igen. Ez olyan, mint a kiállítási darab? Árba is jobb akkor? Úgy mondom, hogy az utolsó ingatlanokat ebben a projektben sokkal drágában adták el, mint ennek az ár. Szeretem a Juszkba is a kiállítási darabot. Féláron. Ez nem lesz féláros, nem. De kedvezőbb lesz. Nem, és akkor most a vásárló jelölt először látja, ugye, életében? Igen. Ez izgi.
Hát ugye videóhívással már megmutattam, Aha. és akkor konkrétan úgy nézett ki, hogy elmentem velük az ingatlanba, megmutattam, utána levideóztam és rögzítettem, hogy legyen meg nekik, utána lementem velük videóhívásban a partra, megmutattam a partrészet, szóval már ismerik a környéket, viszont maga bent az ingatlanban még nem voltak. Te mit tapasztalsz amúgy ilyen esetekben, hogy a videós megmutatás meg a valóság közt mekkora a különbség? Legtöbbször, és ennek nagyon örülök, legtöbbször nem adja át a videó a valóságot. Aha. Szóval a wow effekt és az, hogy wow, ez tényleg az enyém lehet, erősebb, mint az, amit át tudok adni a videón. Ez jó, oké. Okay. Na kérem. Na, tetszik. Aha, abszolút. Desire. Freed from desire. Nani, noni, noni, noni. A jövőbeli lakót hoztad ide, ugye? Először fogja látni az ingatlant. Így van. Viszont az arcát nem fogjuk mutatni, teljes diszkréciót kért, ami teljes mértékben rendben van. Mindig meg szoktuk adni az ügyfeleknek a maximális diszkréciót. Mi az, amit kiemelnél ebből az ingatlanból? Most láttad már az ingatlant, egyértelműen a interior design az fantasztikus a lakberendező, aki itt dolgozik ennél a cégnél, úgy mondom, hogy egy top favoritom. És ez az ingatlan, amit most már élőben is, nem csak videón. És ugye, ahogy már tudod, ez volt a bemutató lakás, ezért is van ilyen kedvezményes áron, ahhoz képest, hogy milyen árak voltak itt az utolsó lakásoknál, amit eladtunk. Ez a közös területe a komplexumnak, ez abszolút így, ahogy látjátok. Tehát ez berendezve, mind a villától a kanálig minden így marad az ingatlanban. A mosógép az a teraszon van. Igen. Miért rakják kintre? Mert ugye nincs fagy soha, és nem zavar a hang bent. Aha, és akkor ezt ide kirakod, és Abszolút. kész. Jó. De Krisztián, minden szuper. Hol fogunk mosni? Hát mondom, legfeljebb szomszédok vagyunk, átjöztök. Jó. És mit tudjak mondani? Jó. Hát nagyon szép egyébként. Annyira Ez egy okosan plusz van háló. megcsinálva. Vendégháló, írod, bármit tudsz csinálni itt tulajdonképpen. Fú, de király. És eltoló sajtók, hogy a hely is. Nagyon jól néz ki. És akkor ez a fő hálószoba kvázi, ahol van saját fürdőszoba is. Aha. De jól néz ki. Nagyon szép ez a lakás. És ugye nyilván klímával hűtünk, fűtünk az egész lakásban. Saját hőszivattyúja van a lakásnak. Igen, Ez természetesen. És akkor központilag megy a fűtés. Így van. Hűtő, fagyasztó. Ami... Költözhető a lakás, költözhető. Hát ide konkrétan a fogkefével, meg egy törölközővel. Igen. Remek ötlet így teljes mértékben bebútorozva egyébként. Plusz ugye még jár hozzá egy teremgarázs és egy tárolóhely is az ingatlanhoz. Azt is megnézzük. Befektetésnek is szerintem egy tök jó alternatíva, hogy nem otthon vásárolsz ingatlant. Debrecen környékén a négyzetméter árak már körülbelül itt vannak. Ha esetleg akartok csinálni képeket, vagy bármit, Mennyi ennek az ára? így, ahogy látjátok, mivel a bemutatóház volt, úgy mondom, hogy ez nem a reális árán van, hanem Alatta? annál alatt. Aha. Igen, ez 279 000 euró, így, ahogy láttuk mindennel. Nagyon jó áron lehet ezt most megszerezni, nem? Tehát most néztem, pont ma 361 forint a középárfolyam az eurónál. Igen. Tehát ilyen árnál 5-10 millió forinttal is akár olcsóbb. Most csak úgy képzeld el, hogy amikor beszéltem velük telefonon, és megmutattam nekik videóban, akkor a forint ilyen 380 környékén volt, szóval már azzal is nyertek kvázi egy 6 millió forintot. Nagyon jó. Megvernélek, elvenném a kulcsot, és beköltöznék ide. Nem kell elverjél, odaadom egyből. Beártuk az ingatlant, a leendő tulajdonosnak kifejezetten tetszett, úgyhogy a következő állomásunk pedig a tengerpart. Lemegyünk, iszunk egy kávét, ha ők gondolják, esznek egy reggelit, és akkor beszélgetünk egy pár szót. Itt megfordulunk helybe, és ott megyünk majd ki, jó? Na Krisz, szerinted hogy tetszett? Szerintem Az nagyon tetszett. Úgy mondom, hogy egy biztos dologra jöttek, mert látták, tudták, hol van, annyira nem voltak személyesen bent az ingatlanban. Ugye nekik már megvan a meghatalmazás, már a pénz ügyvédi letétben van, és onnan bármikor indítható. 2-3 héten belül már be is lehet költözni. Nálunk ez egy ilyen protokollszerűség, hogy miután néztünk egy ingatlan, Smúzolás? leülünk, beszélgetünk az ingatlanról. Mindig azt szeretném, meg azt szeretjük, hogy az ügyfeleink legyenek közelebb hozzánk, mint emberek. Mert egy ingatlant egyszerű eladni, de utána az a felelősség, az a bizalomépítés, ezt mindig meg akarjuk adni mindenkinek, hogy ne csak azt lássák, hogy jó, itt van Krisztián, eladta az ingatlant, megkapta a jutalékát, és akkor elfelejt minket. Ez nálunk nem létezik.
Meg az is jó, hogy este ők már itt vannak húsvét előtt óta, és itt lesznek egészen októberig. És akkor este lemész, ugrál egy kicsit a gyerek, fél óra, 5 euróba kerül fél órás ugrálás. Minden pénzt megér. Ne viccelj, ne viccelj. Tehát továbbra is arc nélkül, név nélkül, teljes diszkrécióban, viszont egy pár kérdésem azért van, hogyha megengeded. Meg. Mi a terv? Miért pont Spanyolország? Jó időjárás mindenképpen, hosszú szezon, és ki lehet terelni úgy, hogy rövid ujjúba vagyunk, vagy legalábbis egy vékony pulóverbe. Mindenféleképpen befektetés céljából. Lehet, hogy egyenlőre nem kiadni, csak a család. Testvér van, nekem már gyerek van, meg a szülők. Aha. És akkor így összedobnátok, és akkor így közösen egy ingatlan, ahova lehet jönni, ki is lehet adni. Így van. Aha. Így van. Hányadszorra jártok ezen a környéken? Másodjára járunk még csak. Na és milyen a benyomás? Nagyon jó. Nyugodtabbak az emberek, az idő mindig szép, jól érezzük. Otthon rohanós az élet? Igen. Na és nem fura ez a nem rohanás? De fura, de 2-3 nap alatt meg lehet szokni. Nincs az a nagy tömeg, nincs az a rohanás. Még hogyha nagyobb a forgalom, akkor is sokkal jobban halad, igazából a közlekedés is tök jól megoldott. És az, hogy minden nyugodt, ez nagyon fura, de nagyon hamar meg lehet ezt szokni. Tehát egy jobb életminősége. Tengerbe fürödtetek már? Én voltam benne, igen. De most? Most tegnap. Na és milyen? Igen. Kicsit még hűvöskés, de teljesen meg lehet szokni. Teljesen meg lehet Van olyan érv, ami mellett vagy ellene szól, vagy csak mellette eddig? Nincs ellene érvem. Nincs. El tudjátok képzelni azt, hogy akár majd egyszer, hogyha oda kerül a sor, akkor nem csak befektetés, hanem életvitelszerűen? Abszolút. Azért mondom, mert hogy nekünk az életvitelünk egy nagy rohanás, és Igen. olyan lassúbb a dolog, és hogy ebbe szokni kell, de amúgy meg a Kriszékkel is, amit beszéltünk, hogy azért kell egy pár hónap. Tehát van ez a magyar flash, nem is tudom, hogy hívtátok tegnap, hogy valami magyart játszol, tudod, hogy rohansz mindenhova, valami ilyesmi volt az egészben. Milyen volt az ingatlan? Ugye videón már láttátok, Igen. de hogy így élőbe elsőre. Abszolút, nagyon-nagyon jó. Nagyon tetszik, hogy be van rendezve, semmit nem kell vele tenni, csak jönni, hozni a fogkefét meg a ruhát. Hosszú távon egyébként, hogyha itt megnézzük az idős embereket, abból látszódik, hogy az életminőség mekkora javulással jár itt például az, hogy nem rohan az ember. Nem lehet összehasonlítani az ő világnézetüket, amilyen kell. Teljesen máshogy nőttek szerintem ők itt. Igen, én nekem az fura amúgy tényleg, hogy másban szocializálódtál, Abszolút. és kell megtanulni ezt is, ami egy nehezebb folyamat, de... hogy itt lehet ezt így is. Tehát az itteni mentalitásoddal oda-haza nálunk nem biztos, hogy tudnál érvényesülni. Sőt, biztos, hogy nem. Igen. Amúgy emlékszem, amikor először kijöttünk, a Krisz a saját példáját mondta, hogy ha te nem ebbe a mentalitásba vagy, és jöttél egy olyan országból, ahol pörgősebb a dolog, akkor biztos vagyok benne, hogyha van egy pici gógyid, meg affitásod arra, hogy dolgozz, akkor ott leszel, ahol lenned kell. Úgyhogy szerintem ebből a szempontból kifejezetten jó olyan országból jönni, ahol pörgés van, hajtás van. Abszolút. Előnyünkre tudjuk ezt fordítani, hogyha ide jövünk. Bár még órákat tudtam volna beszélni az ügyfelekkel, mert tényleg érdekel mások szándéka amögött, hogy Spanyolországba jönnek, nekünk menni kellett tovább. Krisz alapvetően egy nagyon laza az, de ha a munkájáról van szó, akkor nincs kompromisszum. Így nyertem meg a visszaútra a volánt, hiszen Krisz a hétköznapokban rengeteg hívást és üzenetváltást bonyolít le. Na és most Krisz, hogyan tovább? Hétfő van, szóval azt jelenti, hogy a heti meetinget meg fogjuk tartani a kollégáimmal. Nagyon hosszú lesz, mert nem megyek be. Nem, fél óra maximum. Jó, és a meglepetés? Utána. Na jó, azt hittem, már megfeledkeztem. Várjál, mutatom, új lenyomat a sajtó. Elsőre, azaz. Szuper. Come on! Mit csinálsz, Fusi? Úgy teszek, mint aki dolgozik. Én hova üljek? Azért azt el kell mondjam, hogy a meetingek az nem az én világom. Próbáltam egy kicsi hangulatot csempészni bele, de ők meg tudták beszélni a dolgokat, úgyhogy minden rendben van. Viccet félretéve jó volt egy kicsit a többiek közt a csapat részének lenni. Sokat dolgoznak a srácok és a lányok, de mindezt teszik a verőfényes napsütésben, mosollyal az arcukon. Peti bácsi, eljött a pillanat. Na, a már egész nap ezért izgulok. Hát igen, mivel nekem voltak bizonyos változások a testemben és a testemmel, Igen? úgy döntöttem, hogy ajándékozok neked egy tetoválást. Nekem? Aha. És milyen tetoválás? Azt majd te fogod választani. Tényleg? Tényleg. Gyerekek, menjünk tetováltatni. Ide így, Krisztián. Ja, az leégett kéz az már megvan. Na, ezt már szeretem. Meg a 40 fokot a kocsiba. Na, szóval Krisz, figyelj, hogyha komolyan gondoljuk ezt az egészet, akkor én kitaláltam, hogy mi az, amit tetováltassak. Oké. Úgyis most költöztünk a
reggelivel új stúdióba, és megújult az arculatunk is, és ugye minden fontosabb életesemény rajtam van valamilyen formában. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mit szólnál hozzá, hogyha a régi logót tetováltatnál. Az nagyon klassz. Bennem, rajtam fog tovább élni a reggeli régi logója. Megjöttünk teletetováltatni. Amúgy ide lesz. Ide. Na itt van egy, és akkor hogy legyek szimmetrikus. Szia Roland, mi a helyzet? Rég nem találkoztunk. Tihanyi Péter. Szia, Roland vagyok. Hello, örülök, hogy találkoztunk, és kösz, hogy vállalod. A Roli engedélyével, beleegyezésével fogok beszélgetni egy kicsit vele. Miért van itt, mit csinál itt, mit kell róla tudni, úgyhogy lássuk. Ez a kis stúdiód, itt tevékenykedsz. Ja. Előtte Lazénián voltam, aztán átjöttem ide. Laktam itt Torréban egy ideig, de De most hol laksz? Villa Martinban. Az itt van valahol? 30 percig meg 30 kb. perc. Ja. De merre? Észak-dél? Észak-nyugat. De tengerpart az is? Nem. Szentebb rész. Abban a szempontból jó, hogy nyugis, és hát festek, úgyhogy Tök jó. ez jó. Ja, ezek mind a te műved? Ja. Volt itt már 3 kiállításom. Te is úgy csinálod, mint amúgy sok tetováló, hogy itt is dolgozom, ott is dolgozom, mindenhol dolgozom. Aha, 2 fő profil, ez Svájc és Spanyolország. Svájcon belül hol? Frauenfeld és Zürich. De jó. És akkor mennyi időközönként váltasz? Most minden hónapban ott vagyok 1-2 heted. Már bubár oktató is akarok lenni, szóval 1000 félre dolog van. Szerintem amúgy ez jó. Szerintem ez jó. Én olyan vagyok, mint egy kisgyerek amúgy. Festi vagy? És ha miért jöttél ki, miért gondoltad, hogy neked külföldi? Vagy van ott is spotod? Van egy angol srác, aki nyitott több üzletet Magyarországon, és akkor ott szoktam néha fogadni, de évente 1-2-szer megyek most már. És mikor jöttél ki? 3 éve. 3 éve. Ja. És akkor onnantól fog Spanyolország, Svájc, Spanyolország, Svájc. A napfény meg a tengerpart az, amitől feléledek igazán. Ja. Egyszer voltam Majorkán, sétáltam az utcán, és nagyon megtetszett a spanyol mentalitás, mert rám dudáltak, hogy milyen állat a tetkó a hátamon, és ez a közvetlenség, ez... Ja. Na, mi megnézzük, jó? Van egy-két rész, ahol belenyilalgat, de hát ez azért van valószínűleg, hogy kevés a hús. A bőr alatt mennek az innak, meg minden. Kellemes. Csípős. Ja. Jól dolgozik Roland. Hát erre jártuk akkor Roland, és mondjuk megszállt titeket az ihlet, mint most engem. Kérem szépen, a mestermű elkészült, innentől fogva egy életen át rajtam. Roland, nagyon köszönöm. Nagyon örülök. És nagyon örülök, hogy találkoztunk. Sok sikert kívánok neked. Köszönöm szépen. Mind a tetováláshoz, mind a festészethez. Király vagy, köszönöm szépen. Szívesen. Hát így, Spanyolországban random dolgok is történhetnek. Remélem tetszett a meglepetés. Ugye, és elmondom neked őszintén, hogy tényleg minden fontosabb életesemény, meg személy rajtam van tetoválás formájában valahogyan, és valahol. Ugye a reggeli új arculatot kapod, de a régi arculat itt ér rajtam. Már Úgyhogy csak kösz, a Desire Properties-es logó hiányzik, hogy legyen a életed összes fontos pillanata, hogy mondjam így. igen, ide, így a homlokomra. Például. Jó, és akkor most van még valami? Azt beszéltük, hogy estére lesz egy teambuildingünk. Ez a beszél. Mondjuk. Yeah. Szerintem tök fontos, hogy az ilyen merész és tehetséges srácokat megmutassuk a világnak, mert sokak számára lehet motiváló. Még naplemente előtt elugrunk gyorsan a partra, mert szeretnénk nektek mondani valamit, aminek bizony nagyon fogtok örülni. Krisz, amúgy minden napod ennyire sok színű? Sok felé mész? Aránylag lájtos napom Lájtos volt? Igen. De miért? Amúgy meg mindig meeting, rohanás, Közjegyzők, ügyvédek. érezzem magam megtisztelve. Abszolút. Flamingo? Persze, hát sokszor Ne szórakozz! 11-éssel van. Ne szó... De miért van itt flamingo? Ez egy abszolút védett környezet, iszapos, védett, és arról híres. Ne idegesíts. Hát ez nagyon jó. Egy jó pár kilométert be tudsz sétálni befelé, és akkor kvázi ez a másik karja az öbölnek, a Aha. Marmenornak. Aha. És nagyjából egy ilyen 300 méter választja el a két partrész, ugye La Mangát és ezt a kar. És akkor arra meg a nyílt tenger itt, meg a nagy Marmenor. Tehát jó helyen vagytok ti itt. Igen, Nyugi. igen, nem panaszkodunk. Király. Ja, és nem is beszéltünk a felajánlásunkról, Krisz, a mai nap folyamán. Április 30-áig fut ugyanis egy nyereményjáték. Mondod? Igen, a 8. alkalom, amikor a Desire Properties felajánl a nézőinknek és a követőinknek egy teljes utazást, egy Benidormi hotelben, 4 csillagos hotelről van szó, 3 éjszaka, 4 nap, ebbe benne van a repülőjegyára, a teljes ellátás a hotelben. Ez nagyon komoly. Na, a több csatornán is fel tudtok rá iratkozni, a Desire Propertiesnek az összes létező social felületén, de itt YouTube-on is, illetve ki vagytok valójában podcast heti epizódjaiban egészen április 30-ig a rögzített linken tudtok játszani, úgyhogy játszatok minél többen, és élvezzétek ti is a spanyol vibe-ot. Mi meg megyünk, iszunk egy sört.
sport. Jó, egyefene. Ez a beszél. Ez a felajánlás sokaknak egy nagy esély lehet, hogy belekóstoljanak abba, amit én is annyira megszerettem Spanyolországban. Persze lehet, hogy az élet lassabb és furcsa a városi tömeg és impulzus cunami után egy nyugodtabb, csendesebb környezetben létezni, de a sportolási lehetőségek, a finomabbnál finomabb ételek, a tengerpartok és az Aquarius olyan jó vibe-ot ad. Nincs kaja. Nincs kaja. Vale. Hétfőn meghalni. Oké, gracias. Szomjan. Mit akarsz? Sunyiban videózol? Miután én is pótoltam a hosszú nap során kieső kalóriákat, még gurítottunk egy gyorsat a csapattal, ahol természetesen Márti és én jöttünk ki győztesen. Mondjuk egy biztos, nem miattam. Úgy van, Márti! Velem van, én csapattársam. Köszönjük szépen. Ezt se te nyerted meg, hanem Márti. Márti, Köszönjük szépen, hogy egész nap velünk voltatok, így nézett ki Krisztián mai napja. Izgi volt, kösz. Volt itt minden, nem? Volt minden. Meg az elmúlt napokban volt mindent, teszem hozzá. Citromot loptunk, jól megdörzsöltük, nagyon finom. Ott Robi, a Robi vitt el, a Mártinak a férje vitt el. Igen, ez így van. Mondta Robi. Kölcsönkértük, nem loptuk. De jókat ettünk, jókat ittunk. Úgyhogy köszönjük, hogy velünk voltatok. Krisz, Köszönjük, Peti. köszönjük. Várunk vissza. Na cső.